Hello, sziasztok, Jeriko vagyok, a múltkori videót, vagy kreatíva vagyok, azért lett rossz vége, mert túl sok zombi, szörögés, meg minden hülyeség volt, úgyhogy se is vannak halkítva, nem lehet őket hallani. És folytatjuk Survivalbe. Ugye itt vagy, Zolika? Igen, itt vagyok, sziasztok! Ja, itt két zombi itt van. Kicsit felhangosítom, hogy lesz. Így, és mindjárt megölöm őket. Jaj! Valami, ez az, kinyírtuk Meghaltak. Na, várjál. Csináltuk ezt az adventure mapot, hogy is lehet innen kijutni? Ja, megvan. Jaj, vele, még jöhet is ez a pókálót be lehet rakadni. Ott. Itt. Kijutottál? Hát majdnem. Ja, itt is eldugtunk egy chestet, azt hiszem. Hova? Hova? Megvan, ott van. Ott van a kis. Tényleg, ide dugtuk el. Várjál, és hogy lehet kinyitni? Azt hittem, hogy oda, ide. Ott talán jobb egérrel, nem? Nincs benne semmi, ha kiszedted. Ja, bocs, én már kiszedtem. Mi volt benne? Ez. Várj egy kicsit. Ez a legunalmasabb része a videónak, hogy föl kell menni a létre. De hogyha Jeriko nagyon lusta, akkor hozzám is tépészet nyugodtan. Tényleg. Hát... Igen, a kardom mindjárt elfogyott. No, No, ne elvágd a karddal! Nem vágom el. Vagy vágjuk el? Nem, épp azt mondom, hogy nem vágom el. Én elvágom, jó? Felőlem? Vágd. De úgyse szabad. Úgyis majdnem meghaltam. Mi ez? Tovább jutáshoz keres egy titkos radárt. Megtaláltam. Ja. Csak nem tudom. Nem tudom kiszedni. Én ide leestem. Hát akkor ott van. Visszajövök. Ott egy pókáló, ki a retek rakta oda. Mi? Na, talán. Ki lehet? Itt a... Na, kinyitottam, de most olyan te? Neked van a tudod? Ott van, már leraktam a pressure plate-et. Várjál, pókálóból most kirepülök. Na, vissza. Na, hol vagyok? Utálom a széken nyugörgását. Szar a szék. Szóval itt vissza. Vigyázz, na. Ez az. Nem vagyok. Itt egy pók. Hol? Itt ugrál. Mindegy. Ja. És basszom is. Már megint pókháló. Üssük ki. Aldo, hú, azt elfelejtettük a végét megcsinálni. Mit? Ja, tényleg. Na mindegy, majd a következő videóban, akkor ez csak egy ilyen kis röpke videó lett. Csak meg kell várni, hogy leérjünk. Illet is vagyok. Következő videóban folytatjuk. Sziasztok! Sziasztok!